Tisztelettel köszöntöm Önöket! Itt állunk a fővárosi nagykörút mellett, ahol az elmúlt fél órában azt próbáltam megállapítani, hogy hány százalékban használják a kerékpársávokat a budapesti lakosok, és hány százalékban a láthatóan harmadik világból érkezett ételfutárok. Tehát ennek az eredményeként megállapítható, hogy kettős célja van a Karácsony által kiépített kerékpársávoknak a budapesti belvárosban. Egyrészt az, hogy szándékosan akadályozzák a gépjárműforgalmat, amellyel hatalmas torlódásokat okoznak. A másik cél pedig az, hogy a külföldi érdekeltségű ételházhoz szállító cégek futárainak egyfajta zöld sávot biztosítsanak. Amennyiben a fővárosi listánk a választásokon megfelelő támogatottságot szerez, a Mi Hazánk mozgalom felszámolja az összes budapesti autósforgalmat akadályozó intézkedést, így ezeket a belpesti kerékpársávokat is megszüntetjük a hídlezárást, és el fogjuk kerülni azt, hogy lebontásra kerüljenek a felüljárók. Ezen felül a Mi Hazánk mozgalom szigorúan fellép az illegális migráció minden formája és minden illegális munkáltatás ellen. Ebben a körben pedig a kormányhivatal foglalkoztatási főosztályához fordulunk azokkal a kérdéseinkkel, amik arról szólnak, hogy ezek az ételfutárok milyen jogcímen, milyen jogviszonyban, milyen engedélyek alapján végeznek ételházhoz szállítást Budapesten, és a legfontosabb kérdésünk, meddig maradnak Magyarországon. A Mi Hazánk mozgalom élhetővé teszi a fővárost és rendet teremt.